Stardew Valley. A játék, amely kevésbé népszerű, de annál jobb. Személy szerint én nagyon szeretem ezt a játékot, mert a farmerkodáson kívül sok más dolgot is csinálhatsz. Elmehetsz bányászni, harcolhatsz, barátokat szerezhetsz, eventeken vehetsz részt, és még sok más izgalmas dolog van. A magyar YouTube-on viszont elég kevés tartalom van erről a játékról, ezért úgy gondoltam, hogy itt az idő elkezdeni egy új sorozatot. Először is csináljuk meg a karakterünket. Háziállatnak válasszunk egy macskát, ez a fehér tökéletes lesz. Farmok közül nekem az egyik kedvencem az erdei, úgyhogy most is azt fogom választani. Oké, tehát mindenek előtt elültetem ezeket az ajándékba kapott magokat. Utána pedig elmegyek a városba ismerkedni az emberekkel. Mielőtt elindulok, kicsit megtisztítom a farmot, mert elég sok a zavaró fa, meg kő. Na, indulhatunk is. Tavasszal a kedvenc eventem a tojásgyűjtögetés, de ha jól tudom, az új frissítéssel behoztak valami új eventet is. Szerintem már most az elején veszek pár magot, hogy minél előbb kinőjenek és eladhassam. De előbb mindenkivel gyors beszélek. Na, hazajöttem, hogy elültessem a karfiolokat. Még van egy pár ember, akivel nem találkoztam, úgyhogy megyek, megkeresem őket. Sokszor játszottam amúgy már ezzel a játékkal, de sosem tudtam teljesen befejezni, mert mindig meguntam. De ebben a sorozatban az lesz a cél, hogy 100%-osan teljesítsük a játékot. Kommentben írjátok meg, hogy ha ti is játszotok a játékkal, akkor hányadik évnél jártok már? Na, mára végeztem az ismerkedéssel. Csinálok egy ládát, hogy le tudjak pakolni, mert megtelt az inventorim. Az első napunkat teljesítettük. Vó, a második napomon már kapok is egy levelet? Na de jó, legalább most már fogok tudni horgászni is, ami egy könnyű bevétel lesz a játék elején. Először kicsit megtisztítom a farmot, és utána elmegyek horgászni. A játék elején még szeretek horgászgatni, de miután már megvettem az első állatokat, és megnyíl a bánya, elég elhanyagolom. Fogok most egy pár halat, hogy tudjak még magokat venni.
Ezt a csirke szobrot beviszem a múzeumba, hát ha kapok valamit érte. Amúgy van olyan, aki 100%-osan teljesítette a múzeumot? Tudom, hogy akkor kapunk valami jutalmat, de nekem még sosem sikerült. Van még 3 ember, akivel nem találkoztam, úgyhogy most megkeresem őket. Ez a Sebastian egyszerűen mindig a szobájában van, amikor hozzámegyek. Sose tudok vele beszélni. Mindegy, addig megkeresem a többieket. Amúgy úgy terveztem, hogy minden videóban 5 napot játszok, és akkor rövidebb videók lesznek, de hamarabb el tudom készíteni. Ha esetleg hosszabb videókat szeretnétek, akkor azt is nyugodtan írjátok meg kommentbe. Na, ezek a halak tök sok pénzt adtak. Szerda van, úgyhogy ma nem tudok magokat venni. Hát, akkor inkább folytatom a tisztogatást. Szeretném, hogyha átláthatóbb lenne a farm. Ezt a geódát elviszem, hát ha valami értékes van benne. Valami kacat csak, mindegy, beadom a múzeumba. Ezen az esős napon inkább elmegyek horgászni, hát ha nagyobb szerencsém lesz. Hát ez nem sok hal, de jobb, mint a semmi. Legalább minél több magot tudok majd venni. Na, végre itt az idő a nagy bevásárlásra. Teljesíteni kéne pár küldetést is, mert úgy tudom, hogy az új frissítésben jutalmat is lehet kapni. Ez egész könnyű, úgyhogy megcsinálom. Ő is a szobájában van. Nem hiszem el. Addig fogok itt állni, amíg ki nem jön. Na jó, ebből elég, majd ha kijön, beszélek vele. Hazamegyek elültetni a magokat. Egyre jobban néz ki a farm. Visszamegyek Samhez, remélem már kijött a szobájából. Na, szép, most meg eltűnt. De nem baj, tudom, hol szokott lenni. Elmegyek horgászni, mert jelenleg az az egyetlen pénzszerzési módszerem.
Na jó, meguntam ezt. Elmegyek, megnézem, hogy lehet-e bányászni. Még le van zárva, de majd egy-két nap múlva remélem lehet. Eladom a halaimat, és a maradék energiámmal kiütök egy pár fát. Nem gondoltam volna, hogy ilyen hamar megkapom a házi állatomat. Valami találó név kéne neki. Ez tökéletes lesz. Levelem is érkezett, vajon mi lehet az? Végre megnyílt a bánya. Az első terméseink is megnőttek, ez a nap elég jól indul. Pár paszternákot megtartok, de a többit eladom. A csűr építése még kicsit odébb van, de jól haladunk. Vásárolok egy pár magot, és utána lenézek a bányába. A játékban az egyik kedvenc elfoglaltságom a bányászás. Szerintem tök jól megcsinálták. Az első pár szint még eléggé egyszerű, csak az a gond, hogy az inventorim hamar meg fog telni. Na, ebből a bányászásból is elég volt, tök sok mindent találtunk. Korán lefekszek ma, nem maradt sok energiám. Ez meg micsoda? Úgy tudtam, hogy az eléggé ritka, de ezek szerint még sem. Ez a kis tündér megnövesztett pár növényt. Kíváncsi vagyok, melyikeket. Nos, ha tetszett a videó, akkor azt jelezzétek egy like-kal, vagy akár egy dislike-kal, hogyha nem, és írjátok meg kommentben, hogy szeretnétek-e hosszabb részeket. Köszönöm a figyelmet!